Kövessünk. Na hát akkor 200-at megyünk a balon, és utána lassítónk lesz, balról kezded. És 200-at mész tovább, a vége, jobb 2 és 50, jobb 2 és 50, és lassító jobbról kezded, és sima balunk van ezután, és megyünk 150-et a jobbon, ott lesz egy kitérő, és abból egy lassító. És mész ezután 150-et, a vége, bal 1, és 50, bal 1, és jobb 2-ből bal 2, és abból megint egy jobb 2, és megint egy bal 2. Színezed, 100, lassító a vége jobbról, utána ha kijössz, bal 2-t megyünk, itt a bal 2 és abban egy jobb 2-nk van, és 300-unk. A vége, bal 22, tudod, széles, bal 22, és 500. A vége, jobb 5, kintről kezded. Féktávot találd meg. Itt. És van 400-unk. A vége, bal 5. És itt a bal 5. És megyünk 500-at. A végén balra tartasz, és 20, és bal 3 lesz a vége. És itt a bal 3. És abból jobb 3, és a jobb 3 után kitérőd lesz jobbra. Találj bele. Azaz, kitérő után 400-at mész, végén lassító jobbról kezded, és a lassító után sima bal. És lőheted. És megyünk 300-at, a végén lassító balról kezded. Azaz, kis egyenesünk van, jobb 5, és abból bal 5. Azaz. És ebből lesz egy sima balod, 50, és lassító balról, és arra van még egy sima balod, és megyünk 200-at, és lassítunk van megint balról, sok, azaz, és 300-at mész, a végén sima jobb, és 50, és az 50-re ott lesz a lassítód jobbról. Tiszteld meg, mert nagyon elmelegedett. Sima bal, 150, kitérő jobbról, és abból lassító. És megyünk 100-at, a vége, bal 1, és egy 50-es, ez a bal 1, majd 50, és jobb 2, és bal 2. Jobb 2 és bal 2. És megyünk 100-at, lassítót jobbról kezded. És kifordulsz a sima jobbra, szélesre, és megyünk 300-at. A végén lassító balról kezded. És jobb 2-nk van ezután, tudod? És abból egy bal 5-es. És itt a bal 5. És abból van egy sima jobbunk. És 300-unk. A végén lassító, balról kezded. És a lassító után jobb 2.
És ebből itt a jobb kettőd, és a jobb kettő után 50-ünk van terelő jobbra, terelő jobbról, utána 20, és terelő balról, szigorú, és utána kis egyenes és jobb 5 az útra ki. Azaz 100-at megyünk, sima bal, 50, és ott lesz egy lassító, balról kezded. Nem baj, 100, sima bal a vége, és 300-at megyünk. És a végén lassító, balról. Találd meg ezeket a féktávokat. És abból bal kettőd van rögvest. Itt a bal kettő, és 100-at mész. A végén jobb kettő, bokor alatt 50, és az 50 után bal 3 útra, bal 3 útra, bokor alá tedd. És 100, lassító jobbról, és abból jobb 3 rögvest. Jobb 3, majd kis egyenesünk van, sima jobb, és 400-at megyünk. A végén lassító, balról kezded. És itt a lassító, balról kezded. És 500-at megyünk a balon. És a vége lassító lesz, balról kezded. Vége balról kezded. Tudod, szar, szűk. Azaz 600-at megyünk. A vége lassító, balról kezded ugyanúgy. Lassító, balról kezded. És bal kettőd van rögvest. Itt a bal kettő. És 150 a vasúti átjáró. Utána egy kis egyenes, és terelőd lesz jobbról. Terelünk jobbról. Itt vagyunk. Szűk, nagyon szűk. Azaz 200 a vége, lassító, balról kezded, és jobb 5 a vége. És itt a jobb 5. És 200 lassító jobbról. És kis egyenes cél.